Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és a mai alkalommal újra egy nyulat szeretnék, egész nyulas receptet megmutatni nektek, ami teljesen más ízvilágot fog majd adni, mint amit korábban is adtam. Ugye az előző nyúl az volt, hogy egész nyúl a sütőben, hát ez is egy egész nyúl, viszont ez egy grúz recept alapján, és krumplival, és ami nagyon fontos, hogy egy kicsit másféleképpen fogjuk megsütni. Itt maga egész nyúl majonézzel, fűszerezéssel, tehát majonézes nyúl, ez lényegében maga a receptnek a neve. Nagyon fontos, hogy először is mire van hozzá szükségünk. Mint látjátok, egy nagyon szép, fiatal, egészséges, ilyen 1,5-2 kilós nyuszira. Ezek általában nem lehetnek idősebbek, mint 6 hónaposok. Ez most egy 4 hónapos fiatal nyusziról beszélünk. 1 kg 95 deka volt benne, tisztán a hús, és ahogy látjátok, különböző fűszerezést használtam, de mondom, hogy mire érdemes figyelni. Hát már elkészítettem, mert ugye nem vagyok olyan profi videós, mint akik ilyen recept videókat készítenek, úgyhogy csak el fogom nektek röviden mondani, hogy mi kell még hozzá. Tehát ugye megvan a nyuszi, kiáztattátok, vágás friss, vágás után ki van áztatva, és ami nagyon fontos, hogy csepegtessük le, és teljesen törőjük szárazra. Ezt a farokrészt itt távolítsuk el, mert itt olyan mirigyek vannak, amik kellemetlenné tehetik a nyúl ízt, éppen ezért én mindig ki szoktam onnan kanyarítani. Megtöröm egy kicsit a bordákat, úgy, hogy szét lehessen szépen tenni. A másik oldalról is meg van kenve a páclével, amit használtam. Mondom a páclének az összetételét. Olaj van írva az eredeti receptben, de én hiszem azt, hogy a zsírral finomabb, és eleve jelenleg most olajat nem is fogyasztok, semmilyen formában, csak zsírt. Éppen ezért én megolvasztottam először is egy ilyen 1,5 deci zsírt. Ehhez a 1,5 deci zsírhoz ugye éppen csak, hogy megolvadt, hozzátettem 1 evőkanál sót, 1 evőkanál piros paprikát, 1 evőkanál borsot, 1 csomag fokhagymaport, és ehhez még hozzá nyomtam egy ilyen decinyi, 1,5 decinyi majonézt. Ezt az egészet összekevertem abba a tálkába, kb. 1,5 kg krumpli van így megpucolva mellé, és az egészet bekentem mind a két oldalról, és így fogom betenni a sütőbe. Na most nem vagdostam meg még a nyuszit, de mindjárt ezt megteszem, egy picit bevagdosom mindenképpen a jobb sülés érdekében, és ami nagyon fontos, hogy le fogom fóliázni, tehát alufóliával. Látjátok, alá sütőpapírt tettem, és le is fóliázom, és aztán megyünk tovább. Nos, meg is van az alufóliázás, közben a círmus is itt szaladgál a lábomnál, érzi a friss, finom illatokat. Most beteszem a sütőbe. A sütőt előmelegítettem 160 fokra, és ezen a 160 fokon fogom sütni most legalább 1 óra hosszán keresztül. Tehát 1 óra hosszán keresztül. Tehát tegyük be a sütőbe. Be is raktam. Most reggel 8:30 van, és azért kezdtem el ilyen korán készíteni ezt az ebédet, mert tegnap volt megint, ugye Beregszázban élek, Ukrajnában, és volt egy hatalmas nagy rakétatámadás az orosz orkok részéről, és úgy igazából megint csak probléma van az energiaellátással, elméletileg teljes 4 óra hosszán keresztül lesz áramunk, éppen ezért gyorsan beteszem, hogy ebédig meg tudjon sülni, vagy legalábbis 11 óráig. Úgyhogy innen folyt köv. Addig is sziasztok! Jó, 1,5 óráig sütöttem, tehát 90 percen 160 fokon. Most levettem róla a alufóliát, és most beteszem 200 fokra és grillező fokozatra. Jó, és meg volt a grillezés is. Ez körül egy ilyen 25 percet tartott, 200 fokon. Hát szerintem nagyon guszta lett. Én már közben meg is kóstoltam. Omlós a hús. Érdemes egy kicsit belenyomni az avba.
Most nézzétek, a krumpli is milyen jó. Itt az aft, ami fontos. Hát én azt mondom, hogy nyulat mindig érdemes sütni, bármikor. Fontos, hogy nagyon egészséges dolgot eszünk, és az is nagyon fontos, hogy ha jön nálad vendég, akkor garantált, hogyha nyullal kínálod meg, akkor az 100-ból 99-szer sikert fog aratni, mivel nem sokan csinálják a nyulat, főleg nem sokan tudják jól elkészíteni, és ha egy ilyen nyuszival megkínálod a vendégedet, akkor biztos lehetsz benne, hogy emlékezni fog rá, mert mindenképpen egy csodálatos dolog. Jó étvágyat kívánok hozzá. Nagyon finom. Megkaptam a krumplit is. És a fűszerezés is teljesen jó. Úgyhogy próbáljátok ki ti is ezt a majonézes nyúlreceptet, ezt a grúz nyúlreceptet, úgyhogy mindenképpen ajánlom a figyelmetekbe. Nos, elkészült a nyúl, ugye, ez az új fajta, sült krumplival, majonézes nyúl, és még hozzá grúz recept alapján. Hát szerintem jól néz ki, de nézzétek meg ti is. Mutatom. Itt van az egyik részét már kiszedtem, megfordítottam, és hát hozzá lehet állni, és lehet fogyasztani. Még egyszer akkor elmondanám a receptet. Tehát nagyon fontos, hogy kell egy 1,5-2 kilós nyúl, ez csemege nyúl legyen. Olvasszunk meg egy ilyen 1-1,5 deciliter zsírt. Tegyünk vele 1 evőkanál borsot, 1 evőkanál sót, 1 evőkanál piros paprikát, egy teljes csomag fokhagymaport. Ezt keverjük össze, és nyomjunk hozzá még jó minőségű majonézt, jó sűrű majonézt, legalább egy ilyen, hát fél decinyit. Ezt mind keverjük össze, és ezzel kenjük be a friss nyulat. Ami fontos, nem kell most előpácolni, egyenest így mehet be a sütőbe. Ugye krumplival rakjuk körbe, a maradék páclevet öntsük rá a krumplira, és ezzel locsolgassuk, amikor csak lehet. És fontos az, hogy tegyünk, én szoktam sütőpapírt tenni alulra, hogy ne ragadjon le, illetve fontos lefóliázni, és fóliázva is, hát nyúltól függően, én most 1,5 órát sütöttem, de az igazság az még egy fél óra ráment volna, úgyhogy inkább a 2 órát javasolnám, és 140 fokon. Ezen kívül, amikor ez megvan, vegyük le a fóliát, és 180-200 fokon grillező fokozaton legalább egy 15 percig pirítsuk, míg meg nem látjuk, hogy szépen kezd színeződni, aztán fordítsuk meg magát a nyulat, hogy ugye a belső oldalára is mindenképpen menjünk rá, ott is kapjon egy szép színt, aztán fordítsuk vissza a nyuszit újra a hasára, és még egy 10 percet 200 fokon menjünk rá a grillező fokozattal. És hát így fog akkor kinézni, vagy még akár ettől szebben is, annak függvényében, hogy milyen jó mozogsz a konyhába. Úgyhogy jó étvágyat kívánok hozzá, én bele is kezdek. Nagyon finom a krumpli is, javaslom, próbáljátok meg, sziasztok!